hirdál. Képen pedig felsőpakolt baján Benita és Fernando Bacalán. Ebben a pillanatban pedig el is indult a második előfutam, és bekezdett egyelőre a vezető felsőpakolt. El tudott jönni az élem, Örkény fordult harmadikén, mindjárt meglátjuk, hogy hogy jönnek egymás mögött, tartják a sorrendet. Felső kapu, Budakeszi és Örkény egyelőre az első háromban. Baján Benita tehát magához ragadta az irányítást. Felső pakony, egyen 10 hosszal fordul a falon. A második helyén pedig kialakul egy küzdelem, mert úgy van, most már Örkény Budakeszi, és hogyha ebben a körben meg tudja előzni, akkor a végén zárkozhat a vezető Róna, akinek hát egyelőre úgy tűnik, hogy maga biztos az előnye, de korán sem annyira, mint az első előfutamban a nyerőnek. Felső pakon tartja az első helyét, Budakeszi Örkény, mögötte a sorrend a második, harmadik helyen. Itt érkeznek a rovak, a barról, az első körnek, az első második kör végén. Felső pakon tartja az első helyét, mögött érkezik Budakeszi Örkény a harmadik, és folyamatosan nézi baján megütött körnek a riválisok. Egy kicsit kezd fáradni most már felső pakon, miközben megelőzi Örkény az ellenfelét, és tessék nézni azt a hajrát, amit itt Örkény a végén baján alitálok levág. A gyűlölőzőbe veszi az utolsó körben felső pakonyt, és most már van izgulni valója a felső pakonynak, mert Örkény lépésről lépésre közeledik, egy olyan 3-4 osz az előnye, és próbálja azért most már Baján Benita is minden maradék tartalék energiáját mozgósítani rovának. Felső pakony még vezet, de Örkény jön mögötte. Felső pakony elől, Örkény a második, és így fognak majd befutni, ez most már megvan. Felső pakony a nyerő, Örkény a második, és Budakeszi!